Közellenség. Miért adna valaki valamit, aminek nincs szaga és nem is ehető? Hát totálisan meg lennék sértve. Kikérem más véleményét. Mi ez? Ajándék Marinette-nek. Születésnapi bulit rendezünk neki. Marinette? A lány, aki megnyerte a divatversenyedet. Az ő munkája az a kalap, ami rajtam volt. Fantasztikus lány. Mindig segít másokon. Nem engedélyeztem, hogy bárkinek a mulatságába elmenj. Légy szíves, apa. Én is Marinette barátai közé tartozom. Nem bánom. Köszönöm, apa. Nálam van a szerencsetalizmán, amit adtál. És tök jól működik. Szóval, mi lenne, ha... Úgy volt, hogy megvéded Adrien Marinette-től, mert hogy ő rossz hatással van rá. Megértettem. Úgy mostantól kard ki kard. Mindent meg fogok tenni, hogy ellened fordítsam a barátaidat, és lecsapjam a kezedről Adrient. Azt majd meglátjuk, Layla. Sok sikert! Kicsit tovább tart, mint gondoltam. Megértettem, de nem fog csalódni bennem. És mi lesz a megállapodásunkkal? A szavamat adtam, és meg is tartom. Túlhajszolja magát. Most nincs időm pihenni, Natalie. Személyesen ismerem Japán legjobb manga kiadóját. Szólhatok pár szót az érdekedben, ha szeretnéd. Ez a hazug kis líba! Túl kéne lépned rajta, ez nem tesz jót. Kijavítottam a próbavizsgáitokat. A többségük jól sikerült, néhány jobb lett, mint vártam, de előtte még láthatnám a táskák tartalmát, Marinette. Valamit ellenőriznem kell. Ma reggel egy névtelen üzenet várt a postaládámban, miszerint elloptad tőlem a vizsgakérdéseket. És úgy tűnik, hogy a névtelen üzenet igaz volt. De hát ez butaság, valaki beledughatta a papírt a táskámba. A te dolgozatod teljesen hibátlan. Az király! Azért, mert jól felkészültem rá. Miss Busztyi, Marinette mindig jól teljesít önnél. Ez a viselkedés nem van rád, Marinette. Azt hittem, korrekt vagy. Hát persze. Te dugtad a táskámba a papírt, és te üzentél a tanárnőnek. Én a védelmedre kelek, és erre te megvádolsz. Bizonyíték nélkül nem illik megvádolni valakit. Pedig ő volt, mind a két esetben. Ez valószínűtlen, mivel Layla érte el a leggyengébb eredményt. Jó, és akarattal is elbukhatta a vizsgát. Elnézést, tanárnő, de tudjuk, hogy Marinette nem az a csalófajta. Ez igaz. Tényleg igaz? Bosszantó, de és nevi ők nincs rá szüksége. Marinette, Layla, mindketten felmentek az igazgatói irodába, amíg a végére járunk ennek. Mondtam, hogy pokollá teszem az életedet, Marinette. Ebből mász ki valahogyan, ha tudsz. Engem nem húzol csőbe, Layla. Azt hiszed, már behúztalak. Hová mész? Mutatok valamit. Figyelj! A lábam! Mi folyik idekén? Az az átok Marinette lelökött engem a lépcsőn! Az irodámba! Csak nem hiszik el, hogy tényleg megtettem. Nem értem, hogy miért gyűlöl így Marinette. Én a barátja akartam lenni, de hazugnak nevez. Ellenem akarja fordítani a többieket, most meg lelökött a lépcsőn. Ez mind hazugság! Folytasd, Layla! A nagymamámtól kaptam egy rókafarkas nyakláncot, és elvette. Azt mondod, hogy ellopta? Hazugság! Nem szoktam lopkodni! A lányom nem tolvaj! Miért kéne hinnünk neked? Bizonyíték nélkül vádaskodsz. Van bizonyítékom. Nyisd ki a szekrényedet! A nagyi nyaklánca! Layla be akar mártani! Ez az egész egy szemenszedett hazugság! Te tudod, hogy Layla hazudik, igaz, Adrien? Igazgató úr, szerintem... Marinette Dupécseink eltanácsolnak az iskolától. Köszönöm, Layla Rossi.
Ezért tényleg érdemes volt várni. Marinette megszégyenülése negatív energiák egész áradatát indította el. A csalódottság és a fájdalom mértéke a legszebb álmaimat is fölülmúlja. Felkészültél, Natalie? Szolgálatodra. Katalista, tölts fel engem az erőddel, hogy újra Skarlát szárnyá változhassak. Tiéd az erőm, mostantól ismét Skarlát szárny vagy. Hála neked! Akumák egész seregét indíthatom útnak. Szálljatok, kis akumáim! Marinette és barátai csak a sötét érintésetekre várnak. Bírónő és Justícia. Skarlátszány vagyok. Ha nincs igazság, akkor én felhatalmazlak mindkettőtöket, hogy leplezzétek le a valódi bűnöst. Ti pedig hűséges csatlósok, akiknek csalódniuk kellett a hitünkben. Köszöntelek újra itthon. Rajta. Hozzátok el Katica és Fekete Macska talizmánját. Mi a baj? Semmi, nincs semmi. Sötét szájú! Egy hajszálon múlt, arra készültél, hogy átadd a talizmánt Halálfejnek. És akkor Katicának lőttek, durva. Ezt nem engedhetjük meg. Layla és Halálfej ezért megfizet, erre megesküszöm. Bár csak Alia segíthet. Alia nem változott át az iskolában, ami azt jelenti, hogy ő még bízik benned. Hívd fel! Igen! Menjünk sorjában. Megvádolnak, hogy elloptad a vizsgakérdéseket, és a kérdéslistát tényleg a te táskádban találják meg. Aztán megvádolnak, hogy lelökted Laylát a lépcsőn, szemtanú nincs. Mindenki csak azt látja, hogy Layla a lépcső alján nyöszörög. Aztán az a vád ér, hogy elloptad Layla nyakláncát, amit a te szekrényedben fedeznek fel. Indítékod is van, első naptól kezdve gyűlölöd Laylát, mert ugyanúgy szerelmes Adrianben, mint te. Köszi a támogatást, ez nagyon jól esett. A legjobb barin vagy, Marinette. Én hiszek neked, de a bizonyítékok ellened szólnak. Szerencsére a világ legjobb riporterét az igazság bátyhajtja. Bebizonyítom, hogy ártatlan vagy. Jó, köszike. Szóval, megvizsgálom a nyomokat, és ha jól gondoltuk, akkor el fognak vezetni minket... Laylához. Nem, a bűnöshöz vezetnek el. Ha rögtön Laylára gyanakszol, lehet, hogy pont a bűnös ússza meg. Igaz. Bárki tette a szekrényedbe a láncot, biztos hagyott új lenyomatokat. Már is megyek és begyűjtöm őket. Marinette, beszélhetnénk veled? Később nálatok találkozunk. Figyelj, drágám, ez az ügy túl bonyolultá vált, és amíg keresünk neked egy másik iskolát, addig úgy a legjobb, ha a pékségben dolgozol mellettünk. De mondom, hogy nem loptam el semmit. Ha itt dolgozom, akkor hogyan bizonyítsam be, hogy ártatlan vagyok? Jó lesz a pékségben. Meglátod. Sok pihenésre van szüksége, Mr. Agreste. Hogyne, doktornő? Még mindig kihasználhatod a káoszt, amit Layla Rossi kavart nekünk. Nélküle céltalan lenne. Igaz. Akkor már is... Katalista is majra nyugovóra tér. Mondtam, hogy a sérült talizmán nagy veszélyeket hordoz a használójának, a sebei elkezdtek átterjedni rád. Nem félek tőlük. Segíteni akarok. Túl nagy az ára. Tudom, mert egyszer megfizettem. Gabriel megtiltotta, hogy használjalak, de az erőddel megteremtek egy új szörnyeteget, amely hatalmasabb az összes eddiginél. Ne, ezt nem teheted, pihenned kéne. Gabrielnek szüksége van a talizmánokra, és én fogom megszerezni neki. Ez olyan romantikus. Tusú, tárd ki a szárnyamat!
Szállj el, gyönyörű álmokom, öltsön testet a gólemen. Katica, az én nevem Majura. Te vagy Fekete Macska partnere, és egy cél hajt. Megszerezni a talizmánokat. Igenis, Majura. Ahogy mondtam, a szögeken múlik minden, látod? Visszahajtod, nem a felétől, hanem a kétharmadától, és... Felvehetném. Még nem fejeztem be a mai tanítást. Itt Marinette őziz. Figyelj, az a helyzet, hogy egyelőre nincs jó hírem. Se új lenyomat, se bizonyíték. Bárki csinálta, alapos volt. Ne haragudj, majd hívlak. Látja meg élőben a diadaléptől, ahol Katica összecsapott egy új szupergonosz szemővel. A nevem Majura, és mindjárt megsemmisítem Katicát. Ne is mondd, az úrnőd már vár, nem igaz? Katicával egy csapat vagyunk. Segítünk Marinetten, de előbb! Black, karmokat ki! Itt a felmentő macska! Megsérültél. Úrnőm, ne! Katica valami pávamaskarás poszorkánnyal harcol a diadalívnél. Fekete Macska bele van már? Az a pávás nő biztosan Majura lesz. Tuti, hogy ez egy csapda. Oda kell mennem, mielőtt Macska belesétál. De ügyetlen vagyok. Felmegyek átöltözni, jó? Ugyan minek? Milyen pék az, akinek sosem lesz lisztes az arca? Díszítsd fel ezeket a süteményeket, és majd utána átöltözöl. Minden rendben van? Miattam ne aggódj. Vedd üldözőben Majurát. Nem érzem jól magam, Macska. Az öltözékednek szinte sebezhetetlenné kéne tennie. Nem gyanakszik a bolond. Vedd le a varázserejű gyűrűjét, mielőtt az igazi Katica ideér. Légy szíves, ne hagyj el. Várj, szóval ne üldözzem? Egészen idáig elrejtettem előled, hogy mit érzek irántad. De már nem akarom rejteni. De azt mondtad, hogy más fiút szeretsz. Vele végeztem. Lassan megértettem, hogy te vagy az igazi. Nem utasítalak vissza többé. Te mindig szerettél engem. Én pedig végre felismertem. Nem játszom előtted többé. Gyerünk! Macska, megint kevered a fantáziát a valósággal. Te nem Katica vagy? De, ő a csaló. Megvezetett téged. Megmondom neked, hogy én más szeretek. Hallgass a szívedre. Frászt, az eszedre hallgass. Te déli báb vagy! Nem, én az igazi vagyok. Behalok, kettő van belőled! Ő biztos Katica egyik rajongója, akit halálfej megátkozott. Be akar csapni. Úrnőm, várj! Le kell őt győznünk. Később ápolhat. Az úrnőm is ezt mondaná. Nem hiszem el, hogy palira vett. Na jól van, ügyes voltál, én vagyok a csaló, de arról ne is álmodj, hogy elporlaszthatod a fülbevalómat. Mi? De hát miért? Fogadjuk! Kapd el, Fekete Macska! Macska, jaj! Ne nyúlj hozzá! Üdvözlet, Majura! Majura? De... elképesztően élethű! Nem mindaz, aminek elsőre látszik, cicák. Ez a Katica nem egy hasonmás, de nem is egy déli báb. Nem bizony, ő egy gólem. Mennyivel fejlettebb, mint az összes korábbi gólem? Olyan tökéletes, nincs benne semmi hiba vagy gonoszság. Hát több eszed lehetett volna. Jól tudod, hogy nem vagyok tökéletes. Nem probléma, én így szeretlek. Kerítsük elő az álmokot. Látod, mi van a kezében? Tedd a dolgodat, szerezd meg a talizmánokat, kerül, ami bekerül. Gólem talizmán!